A fülön lévő reflexzónák hasonlóan, mint a talpon lévő reflexzónák, összeköttetésben vannak a testen futó meridiánpályákkal. Ezen meridiánpályákon hatással lehetünk a szervezet egész energetikai rendszerére, és így a szervezet egyensúlyát tudjuk létrehozni. A fülakupunktúrát nagy eredménnyel lehet alkalmazni különböző allergiás vagy fejfájás, szenvedélybetegek kezelésénél, légzőszervrendszeri, emésztőszervrendszeri bántalmaknál, ízületi, mozgásszervi betegségek kiegészítő terápiájaként. A betegek szinte mindegyike a kezelés menete közben egy kellemes, meleg érzésről számol be. Lehet alkalmazni rendes akupunktúrás tűt, vagy alkalmazhatunk úgynevezett tartós steril fültűt, ami a fülbe behelyezve a rendes mindennapi munkavégzést sem akadályozza.